La carga de nuestro destino nos une aunque duela el camino. Entre mentiras y suspiros, tu amor es todo lo que sigo. Si el mundo quiere separarnos, si el fuego intenta apagarnos, mi alma grita en tu oído: te amo más que a mi propio destino. San Lázáró fölött lassan emelkedett a nap, amikor a történet ott veszi kezdetét, ahol később mindenki azt fogja mondani, még minden olyan egyszerűnek tűnt. A kisvárost körülölelő dombokon a narancsültetvények között vékony porfelhő kanyargott, ahogy a munkások a hajnal első órájában a földekre tartottak. A régi kőtemplom harangja még csak ritkán kondult meg, jelezve a napindító misét, ahol Gonzalo gyakran minisztrált, már akkor is úgy mozdulva az oltár közelében, mintha évek óta oda tartozna. Juliana először itt figyel fel rá tudatosan, amikor még csak 17 éves. Fehér blúzban és egyszerű, sötét szoknyában jelenik meg az első pénteki misén az anyjával. Gonzalo már akkor népszerű a városban, a szomszédok szerint olyan jövő előtt áll, amelyben bármelyik pályát választhatná: orvos, ügyvéd, vállalkozó. Senki nem sejti, hogy benne két vágy küzd egymással, a földi és az isteni, a szerelem és a szolgálat. A mise után a templom előtti tér lassan megtelik emberekkel, mindenki ismeri a másikat, a köszönések, megjegyzések, rövid beszélgetések folyamatos zsongása tölti be a levegőt. Gonzalo ilyenkor többnyire az idős plébános körül segít, de amikor meglátja a Montes ház lányát, észrevétlenül hosszabban pihen meg rajta a tekintete. Juliana ezt megérzi, és bár a tekintetváltás alig tart pár pillanatig, mindkettejükben nyomot hagy. Ettől a naptól kezdve Juliana minden templomi alkalomra másképp készül. Gondosan fogja be a haját, jobban ügyel a ruhájára, és hamar megtanulja, melyik padból látja a legjobban Gonzalo arcát az oltár fényében. A kapcsolatuk nem egyetlen pillanatban, hanem apró gesztusok, rövid, udvarias megállások, félénk mosolyok formájában kezd kibontakozni. A város szemében ezek ártatlan jelenetek, senki nem tekinti őket másnak, mint fiatalok udvarias ismerkedésének. A régi módi házak verandáin ülő öregek legfeljebb annyit jegyeznek meg, hogy Gonzalo jó fiú, szorgalmas és tisztelettudó, Juliana pedig jó családból való, neveltetése kifogástalan. Hónapok telnek el így. Gonzalo minden ürügyet megragad, hogy a Montes ház kapuja előtt megálljon. Hol a templom számára szervezett jótékonysági gyűjtésre hivatkozik, hol az apa egyik régi ismerettségére, akivel az ő családja is kapcsolatban áll, ilyenkor az udvaron beszélgetnek, többnyire az időjárásról, a termésről, a városi eseményekről, néha a város szegényeinek gondjairól. A beszélgetések felszínes témái mögött lassan mélyül a kötődés. Juliana ráeszmél, hogy a fiatal férfi tekintete mindig egy árnyalattal komolyabb, mint a többi korabelié, mintha folyamatosan valami nagyobb, láthatatlan teherrel élne együtt. Ez alatt Gonzalo otthonában másféle feszültséggel néz szembe. Bátyjával, Fabiánnal gyakran veszekednek a pénz miatt, a család kisföldje nem hoz akkora hasznot, mint régen. Gonzalo igyekszik átvenni a terhek egy részét, tanítást vállal a helyi iskolában, segít az egyházközség adminisztrációjában, és titokban egyre komolyabban foglalkozik a gondolattal, hogy egyszer majd belép a szemináriumba. Erről azonban senkinek nem beszél, mert eközben a Juliana iránt érzett vonzalom is napról napra erősebb.
A nyár egyik forró délutánján, amikor San Lázaro utcáin alig jár valaki, Gonzalo rosszulléttel küzd. Először csak enyhe szédülést, majd erős mellkasi szorítást érez. Előbb a fáradtságnak tulajdonítja, hiszen 2 helyen is dolgozik, de a rohamok ismétlődnek. Egy mise közepén is elhomályosodik előtte a gyertyák fénye, és csak az idős plébános karjának támaszkodva tudja befejezni a szertartást. A pap később csendben félrevonja, és határozottan arra kéri, hogy keresse fel az orvost. Gonzalo vonakodva, de engedelmeskedik, és felkeresi dr. Castellanost, a város orvosát. A vizsgálat alatt rossz előérzet telepszik rá. A doktor szemöldöke egyre inkább összehúzódik, amikor meghallgatja a tüdejét, a szívét, és amikor a vizsgálatok eredményei napokkal később megérkeznek, már nem tudja tovább halogatni az igazság közlését. Nyugodt hangon elmagyarázza Gonzalónak, hogy egy gyógyíthatatlan, lassan, de biztosan előre haladó betegségről van szó, amely fokozatosan gyengíteni fogja őt. A kezelések legfeljebb lassíthatják a folyamatot, de megállítani nem tudják. A fiatal férfi úgy érzi, mintha a világ hirtelen összeszűkült volna körülötte. Leginkább Juliánára gondol, arra a jövőre, amelyet tudatalatt mindig úgy képzelt el, hogy vele közösen építi. Az orvos részletesen ismerteti vele a kór lefolyását, a várható tüneteket, a szükséges életmódbeli változásokat. Gonzalo hallja a szavakat, de közben egy másik síkon már egy egészen más döntés csírázik benne. Ha a sorsa meg van pecsételve, talán nem véletlen, hogy a papi hivatás gondolata olyan kitartóan tért vissza hozzá ezekben az években. A következő hetek Gonzalo számára belső harc jegyében telnek. Minden alkalommal, amikor Juliánával találkozik, egyszerre vágyakozik rá és menekülne tőle. Újra és újra elképzeli, milyen életet adhatna neki egy olyan férfi, akinek az ideje talán rövidebb a kelleténél. A kép fájdalmasan torzul, amikor belegondol, milyen lenne, ha Juliáná végignézné, ahogyan ő lassan fogy el, és minden erejéből küzdene, miközben elkerülhetetlen a vég. Egyszerre érzi magát önzőnek, amiért ragaszkodik hozzá, és kegyetlennek, amiért felmerül benne, hogy eltaszítsa. Eközben Juliáná életében minden arról szól, hogy egyre inkább beleéli magát egy közös jövőképébe. A szülei, Don Marcelo és Beatriz Montes eleinte óvatosan figyelik a kapcsolat kibontakozását. Számukra fontos, hogy a lányuk jó házasságot kössön, olyat, amely erősíti a család társadalmi helyzetét. Gonzalo családja tisztességes, de nem különösebben tehetős. Beatriz eleinte tartózkodó, de látja lánya szemében azt a ragyogást, amelyet csak egy szerelmes fiatal lány tud hordozni. A ház verandáján töltött estéken néha még el is mosolyodik, amikor Juliáná titokban a jövőről ábrándozik, a fordulópont lassan, de kegyetlenül érkezik el. Gonzalo egy szeptemberi napon elhatározza, hogy kilép ebből a 2 tűz közötti állapotból. A templomban hosszú percekig térdel az oltár előtt, majd elbeszélget a plébánossal, és beismeri mindazt, amit eddig magában hordozott, a betegséget, a hivatásra való hívást, a Juliáná iránti szerelmét és azt a félelmét, hogy a lány életét tönkretenné, ha mellette maradna. Az idős pap csendben végighallgatja, és nem ad álságos vigaszt. Gondolkodásra inti, de amikor látja a fiatal férfi elszántságát, végül támogatja abban, hogy jelentkezzen a szemináriumba. Gonzalo ezután már tudatosan távolságot tart Juliánától. A találkozásokat lerövidíti, a tekintetét elfordítja, a látogatások elmaradoznak. Juliáná egyre inkább zavartnak, hidegnek, érthetetlenül elutasítónak érzi a viselkedését.
Eleinte azt gondolja, valamilyen családi probléma áll a háttérben, vagy anyagi nehézség. Próbál érdeklődni, de a fiatal férfi minden kérdést elhárít, mondva csinált indokokra hivatkozik, amikor végül kiderül, hogy Gonzalo a papi hivatást választotta. A hír úgy terjedt szét San Lázaro utcáin, mint valami különös, egyszerre dicső és botrányos pletyka. Juliana számára a döntés váratlan árulásként hat. Nem érti, miért nem beszéltek erről korábban, miért nem vonták be őt a gondolataiba, miért zárta ki őt teljesen a lelki küzdelméből. Don Marcelo és Donna Beatriz eközben egymás között halkan arról tárgyalnak, hogy nem engedhetik meg, hogy a lányuk élete egy olyan férfi döntésének következménye legyen, aki őket sem tisztelte meg azzal, hogy időben beavatta őket. Megjelenik a színen Victor Valencia neve, a tehetős, ambiciózus földbirtokosé, aki Don Evaristo fia, aki köztiszteletnek örvend szerte a városban. Victor első látásra udvarias, visszafogott, kissé hűvös férfi benyomását kelti. Amikor meglátja Juliánát, gyorsan felismeri benne mindazt, ami egy tiszteletre méltó, elegáns feleséghez szükséges. Neveltetés, kecsesség, méltóság. Számára a házasság inkább stratégiai döntés, mint szenvedély, de ezzel nem dicsekszik. A beszélgetések során többször kijelenti a szülőknek, hogy hajlandó tisztességesen gondoskodni Juliánáról, és biztosítani tudja számára mindazt, amit egy jól nevelt nő megérdemel. A szülők lassan, de biztosan e felé a megoldás felé terelik az eseményeket. Úgy ítélik meg, hogy Gonzalo eltávolodása, hirtelen papá válása és a lányuk iránti érthetetlen távolságtartása azt bizonyítja, hogy a kapcsolatuknak nincs jövője. Juliana tiltakozik, eleinte hevesen, majd egyre csöndesebben. A szülei azt hangsúlyozzák, hogy az élet nem állhat meg egyetlen csalódás miatt, és hogy a jövőjét nem építheti egy elérhetetlen férfi árnyékára. A lány végül lassan belesüpped egy olyan engedelmességbe, amely mögött nem meggyőződés, hanem kimerültség és reménytelenség áll. Victor édesapja, Evaristo a saját birtokán a fiatal intézőjének, Samuelnek panaszkodik a fia lehetséges választottja miatt. Evaristo nem tartja Juliánát elég jónak ehhez a családhoz. Bár nincsenek anyagi gondjai annak a családnak sem, de érzése szerint nem érnek fel hozzájuk. Evaristo egy igazi zsarnok, aki fiát soha nem tudta igazán elfogadni. Gyenge jellemű és akaratú férfinak tartja, akit irányítani lehet. Victor hazaérkezve szembe is kell, hogy nézzen apja haragjával, aki nem nézi jó szemmel az udvarlását Juliana felé. Victor azonban a saját életét akarja élni, nem pedig az apjának megfelelni, aki gyerekkora óta csak a szidalmazással tünteti ki, mással nem. Az udvarház konyhájában Samuel mesél a feleségének, Belindának arról, hogy az uraság már megint a fiát piszkálja, ezúttal a férfi választottja miatt. Belinda nem érti Evaristo urat. Soha nem tudta elfogadni a fia egyetlen döntését sem. Ráadásul pont az öreg beszél, aki bűnös viszonyt folytat azzal a Doloresszel, akinek ráadásul férje van. Samuel csendre inti a feleségét, még a végén meghallja őket valaki. Belinda azonban nem tudja ezt elhallgatni. Szerencsétlen férfi Dolores férje még csak nem is sejti, hogy az uraság kihasználva a pozíciójából fakadó előnyöket a szeretőjévé tette azt a nőt, aki azért szintén megéri a pénzét. Közben Gonzalo a szemináriumban készül a papságra, de a lelke távolról sem békés. Imáiban gyakran visszatér San Lázaro képe, a templom kőfalai, az oltár előtt térdelő hívők alakja, és mindenek felett Juliana arca. A betegsége jelei ugyan még alig láthatóak,
de az orvos szavai egyre gyakrabban visszhangoznak benne, az idő múlásával közeledik a papásszentelés napja. San Lázáróban készülnek a nagy eseményre, a hír visszajut a Montes házba és a Valencia birtokra is. Juliana magában vívódik, de úgy dönt, jelen lesz, mert nem tudja elképzelni, hogy ne legyen ott, amikor végleg elveszíti a férfit, akit szeretett. A szülei a társadalmi elvárásokra hivatkozva mennek el, Viktor pedig már mennyasszonya oldalán jelenik meg, ezzel is jelezve, hogy az élet megy tovább. A papásszentelés napján a templom megtelik emberekkel, a falakat fehér és arany díszítés ékesíti. Az idős plébános mellett több pap is érkezik a környékbeli városokból. Gonzalo a szentélyben térdel, amikor a szertartás döntő pillanatai elérkeznek. Szívében olyan kettősség tombol, amelyet senkivel nem oszthat meg. Miközben a kezek a fejére nehezednek, és a szent szavakat fölötte mondják el, egyszerre érzi a béke ígéretét és a veszteség szúró fájdalmát. Az oltár előtt elkötelezi magát Istennek, miközben a templom hátsó részében ott ül Juliana, összeszorított kézzel, összetört álmaival. A ceremónia után a város ünnepel, a plébánia udvarán terített asztalok várják a vendégeket. Juliana és Gonzalo csak röviden találkoznak, tekintetük villanása tele van kimondatlansággal. Néhány udvarias szó hangzik el közöttük, körülöttük a tömeg, a család, az egyház képviselői. Minden mozdulatban ott vibrál a visszafojtott érzelmek súlya, amelyet mindketten igyekeznek elrejteni. Gonzalo elhatározza, hogy ezentúl még kevesebbet enged meg magának, hogy a találkozások ne tépjék fel újra és újra a sebeket. Nem telik el sok idő, és a Montes Valencia házasság szerződését egyre konkrétabb formában kezdik el előkészíteni. A dátumot kitűzik, a meghívókat elküldik, és már csak az a kérdés marad, ki vezesse le az esküvői szertartást. A szülők részéről felmerül az igény, hogy Gonzalo, a család régi ismerőse, immár papként, adja össze Juliánát és Viktort. A döntést udvarias formában közlik vele, és ő nem mond nemet, bár az egész lénye tiltakozik. Az esküvő napja tiszta, napfényes reggelre virrad. Juliana hófehér ruhában érkezik, arcán nyugalmat próbál erőltetni, de a belső feszültség a mozdulatain is érződik. Viktor elegáns öltönyben, magabiztos tartással lép be a templomba, mint aki pontosan tudja, mit vár tőle az élet, és ahhoz igazítja minden lépését. Gonzalo az oltár előtt áll, mise ruhája ünnepélyesen omlik le válláról. Ahogy felnéz, meglátja Juliánát a templom bejáratánál, és a pillanat mintha megmerevedne. Tudja, hogy ami most következik, végleg lezár egy korszakot mindkettejük életében. A szertartás során rendíthetetlennek igyekszik mutatkozni, hangja tisztán szól, amikor a liturgia szövegét mondja, gesztusai pontosak, fegyelmezettek. Az emberek a padokban csak egy fiatal papot látnak, aki méltósággal végzi a kötelességét. Odabent azonban minden egyes mondat, amelyet kimond, úgy hasít át rajta, mintha saját szívét szögezné a helyére. Juliana tekintete néha a mennyezetre, néha az oltár keresztjére, néha pedig Gonzalóra téved. A szíve mélyén tudja, hogy ez az a pillanat, amikor végleg el kell engednie mindazt, amit valaha elképzelt kettejükről. Viktor a maga módján elkötelezi magát mellette, és a templom tanúi előtt megszületik az a házasság, amelyet a város nagy része jó döntésnek tart. Amikor az esküvői szertartás végére érnek, és Gonzalo a fiatal pár felé fordul, hogy megadja rájuk az áldást, a kezében tartott misekönyv súlya hirtelen elviselhetetlennek tűnik. Mégis felemeli a tekintetét, végigmondja a szavakat, és ezzel pecsétet tesz nem csak a házasságra,
hanem saját sorsára is. A templom harangjai megszólalnak, a násznép tapsol, a virágok illata összekeveredik a gyertyafüsttel. Kívülről minden olyan, mint egy tökéletes, ünnepélyes pillanat. Belül azonban ekkor válik végleg teherré a sors mindhármuk számára.